belehúzlak a kódba, te dög! Cindy! Ne! Őt ne bánsd! Cindy, gyere ki gyorsan hozzánk, ezek az ufók barátságos. Á! Ne félj, Cody, majd én megmentelek. Várj! Kérlek! Erre semmi szükség. Nem kell gonosznak lenned. Tudom, hogy mi történt veled, Tabitha. Azt, hogy az édesanyád bántott téged, de legbelül te még mindig ugyanaz a kislány vagy, csak a tested olyan, mint egy múmiáé, és rohadtak a fogaid. Viszont szerintem neked csak egy anya kell. És egy apa. Mi lehetnénk? A családot. Köszönöm. A szeretet feloldozta az átkot és megszabadított. Nem kell többé gyilkolnom. Tényleg? Nem, csak szivatlak benneteket. Csak annyit mondanék, hogy sok sikert. Szorítunk magukért. Ó,